De nem fényképezök, na gyere, menjünk. Az odát nem mutatod. Aha. Jó. Ez micsoda itten? Ez vakontúja. Tényleg, azt miért túrnak ott a vakondok? Hát mely? Unatkoznak biztos. Igen, unatkoznak. Mi, gyere? Megyek. Egy picit bemutatod a dudát. Milyen dudát? Amit mutattál máma. Folyott a Jézuska. Ja, Hogy elment a Jézuska. majd megmutatom, ha visszaértünk Nem anyáig. most. Ha most nem, majd anyáikhoz visszaértünk. Mama hol van? Itt. Mama hol van? Hát végig itt ment